Sziasztok! Most az Ikelláng úton járók részére készítek egy kirakást. Őket nézzük meg, hogy mi a helyzet náluk, történt-e valami változás, pillanatnyilag hogyan élik meg az életet. Úgyhogy kezdjük is azzal, hogy jelenleg mi a helyzet náluk. Együtt vannak, külön vannak, szóval úgy általában véve, hogy az Ikelláng úton járóknál mi a helyzet. Hát úgy tűnik nekem, hogy ők sok félelemmel néznek szembe most. Távolságtartás is van egyeseknél, és nem túl jó irányba változnak a dolgok, azon túl, hogy félelem van, még van, akik veszekednek is, viták vannak közöttük, és hát legfeljebb ilyen felszínes kapcsolódások, de nagyon mély kapcsolat, úgy látom, hogy akik most itt megmutatkoztak, ők náluk nincs ez. De megkérdezzük, hogy mitől, kitől van itt a félelem, a féltékenységgel, mitől van itt a félelem, a félelem az elköteleződéstől van. Azt hiszem, hogy inkább, ha itt nem hármas kapcsolatról van szó, már pedig most annyira nem akarom erre ráhúzni, hogy hármas kapcsolati dolog, mert nem azt érzem, hanem sokkal inkább ezt a félelmet érzem, hogyha itt mélyebb elköteleződésre kerülne a sor, akkor attól tartanak, hogy hogyan változna meg ez a jelenlegi helyzet, és ebben nem túl pozitívak. Reménykednek, szeretnék, hogy hirtelen jó irányba forduljanak a dolgok, de pillanatnyilag sok bennük az aggodalom ezzel kapcsolatosan. És megnézzük a bosszúságot, hogy mit jelent itt a bosszúság. Úgy alakultak a dolgok, úgy tűnik nekem, és ez a bosszúság oka. Úgy alakultak a dolgok, hogy most, mint mondtam, kevés itt a kapcsolódás. De ez sok esetben annak a következménye, hogy a félelem erősebbnek bizonyult bennük, már a múltban is, és nem a pozitív oldalára koncentráltak a dolgoknak, hanem a félelemre, hogy úgysem sikerül, meg hogy ilyen nincsen. Tehát ilyen szövegeket vagyunk hajlamosak mondani, amikor valami nagyon jó dolog történik velünk, például ezt is, hogy nem hiszem el, meg ilyen nem lehet, de ezek a mondatok, az univerzumot, az erők, energiákat arra késztetik, hogy ja, hát ő azt mondja, hogy ilyen nincs, akkor nincs, kész, és akkor nem lesz. Tehát, hogy én itt ezt érzem ezekből a lapokból, hogy a jelenlegi helyzet kialakulásához ebben nagy része volt, hogy olyan mélyen érintette egyik vagy másik felet, vagy mindkettőt ez a kapcsolódás, hogy ez volt az első ösztönös reakciója. És ez meg is hozta az eredményt, hogy most éppen úgy tűnik, hogy nincsenek együtt, de megkérdezem a katonatisztet, hogy ő mit csinál itt, azon kívül, hogy áll. Miért van itt a katonatiszt? Miért van itt a katonatiszt? Igen.
így a hamissággal nekem azt mondja, hogy nem tudom miért, de hogy ez egy ilyen próbatétel. Az egymás iránti elkötelezettségüket teszi próbára most az élet, azzal, hogy problémák vannak esetleg a munkahelyen, vagy az anyagiakkal, és itt most ugye a szerencsével, a fortunával, nekem most a sorskereke is jön, ami a másikban, a taróban ugye a sorskereket jelzi, tehát, hogy most olyan irányba indult el a sorskerék, ami arra ösztönöz bennünket, hogy kimutassuk azt, hogy mi is van bennünk valójában. És itt ezzel a katonatiszttel, ugye a munkával is összefügg, az a távolságtartással is összefügg, tehát, hogy azt mondják nekem most ezek a lapok, hogy tulajdonképpen egy próbán vannak, itt az Ikerláng úton lévőknek ez a csoportja, hogy éppen egy próbán esnek át, amikor az a próba, hogy mit kezdenek ezzel a helyzettel, ezzel a kiüresedett, megváltozott helyzettel, tele félelemmel, vágyakkal, reményekkel, de ugyanakkor mélységes, mély félelmekkel, mélységes, mély lelki önszabotással, és erre vonatkoznak itt ezek a lapok nekem, hogy ők ezzel mit kezdenek. Jó, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról, a lelkükben, a mélyen, amikor ők egymásra gondolnak, ez az Ikerláng pár, ők mit gondolnak egymásról a lelkükben, a gondolataikban, amikor egymásra a másik eszükbe jut, mit gondolnak ők? Mit gondolnak ők egymásról? Mit gondolnak ők? Sokat. És nagyot. Tehát alapvetően látszik, hogy ők úgy gondolják, hogy ez egy nagyon mély lelki kapcsolat, ami nagyon nagy lelki változást indított be mindegyikének a saját életében. Egyesek még azt is gondolják, hogy ez egy égiek által irányított és vezérelt kapcsolódás. A párok ugye nagyon sokat gondolnak egymásra, esetleg lehetséges olyan külső körülmény is, ami egyik vagy másik személynek a cselekedeteit, tetteit befolyásolja, és itt most a harmadik személyként, tehát itt nem kifejezetten, tehát nem a házasságra, ha egy harmadik vagy egy meglévő kapcsolatra gondolok, hanem egy olyan külső körülményre, ami hatással van erre a kapcsolatra. És ezen nagyon sokat gondolkodnak, de lássuk, hogy mit jelent itt a halál. Mi változik ebben a gondolkodásokban, ebben a kapcsolatban? A halál. Mi változik itt ebben a kapcsolatban? Hát egyes esetekben lehetséges, hogy volt vállás. Tehát lehetnek olyanok is, akik lehetőséget kaptak arra, hogy együtt éljenek, és aztán valami oknál fogva mégis a vállás bekövetkezett, és ez nagyon nagy szomorúsághoz vezetett. Hallottam már ilyet is, hogy ilyen történt, hogy 2-3 évig is együtt éltek, csodálatos életük volt, és valami olyan történt aztán, amit már nem bírt el a kapcsolat, és utána elváltak, és aztán
annak már 10 éve is várják, hogy újra, vagy legalábbis az egyik fél biztosan várja, hogy újra kapcsolódjanak. De ehhez kell az a lelki-szellemi fejlődés, ami, és mindkét fél részéről, ami egy olyan energia szintet jelent, ahol már ismét tudnak kapcsolódni. Például olyan is van, hogy kapcsolódnak, és az akkor meglévő energiaszint az alkalmassá tette arra őket, hogy kapcsolódjanak, viszont egyik vagy másik elkezdett zuhanni, többnyire ez történik, hogy elkezd zuhanni az energia szintjük, a rezgés szintjük, és nem egyformán is, és szétválnak, különválás lesz belőle, és mindaddig nem tudnak újra kapcsolódni, ameddig nem dolgoznak magukon, és ha nem dolgoznak magukon, akkor ez nem következik be. Tehát kell egyfajta lelki változás, hogy visszajussanak oda, ahol olyan energiaszintre, ahol az első kapcsolódásuk megtörtént, legalább arra a szintre, de sok esetben még attól több is kellene. Ezért jó az például, ha legalább azt tudja az ilyen úton járó, hogy milyen szakaszai vannak, és legalább azt be tudja azonosítani, hogy ja, én most visszaestem a 4-esből a 3-asba, úgyhogy megint gürizhetek, hogy fölküldjem magam a 4-es energia szintre, de ehhez tudom, hogy ezt meg ezt kell tennem, és akkor visszamegyek. És ezek történhetnek hosszabb távon is, de lehet, hogy pár napra esik meg csak ez a visszaesés, és akkor hamar helyre tudja hozni magát, az ember már eléggé fejlett. És akkor még megnézzük azt, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Az özvegyasszony, akiben nagy a félelem, és a fizikai vágyakozás is, de ugyanakkor nagy a félelem és az ellentmondás a találkozással kapcsolatban is. Tehát itt a gondolatoknál az mindenképpen benne van, hogy szeretnének találkozni, vannak külső körülményekben is problémák, nem csak belül, tehát a lelkész és a halál mutatja, hogy nagy lelki átalakulások vannak folyamatban, és itt a középen az állandósággal ez a próbatételnek az idejét erősíti meg, és itt ez is a próbatétel része, hogy például az egyikőjük azt gondolja, hogy ő még nem áll készen arra, hogy találkozzanak, és ezért fél is ettől a találkozástól, meg nem is akarja, tehát megfutamodik, amikor lehetőség lenne rá. Ezt is jelentik itt a gondolatok, hogy hiába szeretné, hiába gondol rá, hiába vágyik rá, nem érzi magát elegendőnek, elég erősnek ahhoz, hogy ezt meg is lépje. Jó, megnézzük azt, hogy akkor ők mit éreznek egymás iránt. Milyen érzéseik vannak ennek az ikerláng párnak egymás iránt érzelmekben, és nem csak a szerelem érzésére lehet itt gondolni, hanem egyébként is egy csomó minden más érzés van. Például bosszankodhatnak, de majd meglátjuk, és akkor mondom, hogy milyen érzések vannak ők bennük egymás iránt. Milyen érzések vannak egymás iránt. Szerencsésnek gondolták magukat, és gondolják magukat,
a másik létezésétől, és ebbe a hiányba így bele is betegszenek. Tehát ebbe a hiányállapotba azért rendesen bele tudnak betegedni. Hiányzik a másiknak a lénye számukra, és magát a pozitív érzést a sor végén az ajándéklapja jelöli, ami mindent jelent. Ami tulajdonképpen az ajándékot jelenti, a múltat és a jövőt jelenti, a rejtélyt, a megfejthetetlenséget, a csodát, ahogy egy mágus, egy varázsló varázsol például a színpadon, és akkor így eltakarja azt, hogy ő mit csinál a kezével, de amikor kijön az valami, ami előhúzza a kezét így a függöny mögül, vagy az eltakart dolog mögül, akkor az egy ilyen lélegzetelállító pillanat, és ez az ajándéklapja, ezt a pillanatot is, vagy ezt az érzést is magában foglalja, azt a lélegzetelállító élményt a másik kapcsán. De megkérdezzük még itt a gondolatot, hogy érzéseknél mit keres itt. Igen. Hát, ugye ezt a belső vívódást, hogy tulajdonképpen ez nem is szerelem, tehát ez az önellentmondás folyamatosságát mutatja ez az ellenség és szerelem lapja, és ezen gondolkodik, és gondolattal próbálja az érzéseket megmagyarázni. Tehát tudjuk, hogy a gondolat az a fejben van, az érzés meg a szívben, és a kettő között így nincsen külön pálya, hogy akkor ott kiegyenlítődnének a dolgok, nem fognak egyiket vezérli, a másikat. Mit jelent itt a veszteség? A veszteség mit jelent? Azt, hogy jelenleg ugye belebetegedtek a jelenlegi helyzetbe, az érzéseik mélységébe, legalább az egyikőjük, és a veszteség pedig a reménytelenséget jeleníti meg, hogy magányosak, és nem is látnak kiutat, ugye korábban már volt, hogy csak a szerencsében lehet bízni, mert ebből nincsen másik kivezető út, csak hogyha valami őrült dolog történik rajtam kívül, tehát így hárítja, tolja el magáról a felelősséget, hogy ő nem tud tenni jelenleg semmit, pedig ugye ez is része egy ilyen ikerlángútnak, hogy fel kell vállalni a felelősséget, és igen, néha olyan lépéseket is meg kell tenni, sőt, általában ez a célja egynek az ikerláng kapcsolódásnak, hogy olyan tettekre sarkalja a párokat, amit egyébként nem tennének meg, de a másik iránti vágyakozásból, vagy a másik kedvéért, hogy az energiaszintjük kiegyenlítődjön, ezért képesek és hajlandók megtenni olyan lépéseket, amit egyébként nem tennének meg. És itt most nem feltétlenül tehát arra gondolok, hogy például amikor hármas kapcsolatban, hogy el kell válnia, hanem arra gondolok, hogy ha az egyik fél eddig mindig meghunyászkodó volt abban a kapcsolatban, akkor eljusson arra az állapotra, hogy ő fölvállalja saját magát, fölvállalja a saját érzéseit, a saját akaratát, és ezt kinyilvánítsa. És még az is megtörténhet, hogy például a régi kapcsolódásában azt mondják, hogy legyen akaratod szerint.
És akkor ezzel már teljesítette a feladatát, és az ikerláng másik fele tulajdonképpen ezért kapcsolódott hozzá, és nem feltétlenül azért, hogy a földi síkon ők boldogan éljenek, amíg együtt, amíg meg nem halnak, hanem erre a feladatra szövetkeztek annak idején, és ez bizony különböző módokon valósulhat meg. Úgyhogy itt most ezzel kapcsolatosan ez jön, hogy még nem tartanak ott, hogy ezt a felelősséget, vagy ezt a lépést felvállalják. Érzéseikben semmiképp sem. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mi várható közöttük a következő 1-2 hétben ennél az ikerláng párnál, akiről most beszélünk. Ugye egyáltalán nem vagy nem igaz az, hogy akiről a múlt héten beszéltünk, most annak a folytatása van, mivel többen nézitek, ezért lehet, hogy ez egy teljesen más pár, és ezért kérdezem újra, hogy 1-2 hét, mert nem biztos, hogy jövő héten ők jönnek elő újra. Szóval, mi várható az ikerláng párnál a következő 1-2 hétben, akiket most itt látunk, hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Mi várható náluk? Úgy tűnik nekem, hogy maradnak a belső küzdelmeik, az önszabotálásuk, bár a sorskerék azért egy kicsit segítségükre lesz, de azért annyira nem, csak egy kicsi finom jóságot fúj az életükbe a szél, ugyanakkor marad köztük a távolságtartás, tekintetben nem várható jelentős változás, de akár egy kicsi apró örvendezés, egy kávézás, egy fussunk össze valahol esemény, annak azért megvan az esélye, de megkérdezem még, hogy mit jelent itt az ellenség. Az ellenség mit jelent? Az ellenség mit jelent itt? Azt jelenti, hogy egyik vagy másik házban, otthonban, ahol ők vannak, ott bizony jó számmal akadnak olyanok, akik nem örülnének annak, ha ők összejönnének, és ezért mindenféle akadályt gördítenek az útjukba, és hát valószínűleg ez is közrejátszik abban, hogy nem lesz nagyobb változás az ő életükben. Megkérdezem még, hogy mit jelent itt az örvendezés. Az örvendezés egyes esetekben lehetséges, hogy a szerelem érzésének hatására a befagyott, gyászban lévő szív, aki nagyon magába fordult, abban valami új irányba elindul. Valami olyan érzés lesz benne, ami arra készteti, hogy megváltoztassa az eddigi hiedelmeit, ugye amiről az előbb beszéltem, hogy ez az ikerlángútnak a célja, hogy olyan változást indítson el benne, amire például enélkül a szerelem érzése nélkül ő sosem lenne képes. De valószínűleg itt azt mutatják a lapok, hogy ez olyan mély már benne, hogy le fogja gyűrni azt a magányt és a gyászos állapotot, amiben ő van jelenleg, és képes a szívének a falán saját maga ütni egy rést, hogy egy új kezdetet beengedjen, hogy egy új világnak a napfényét beengedje az életébe. Ez mondjuk kívülről nem fog látszani, tehát nem valószínű ennek semmilyen külső nyoma, de energetikailag vagy érzelmileg benne ez az egyik félben legalábbis biztosan elindulhat.
És még megkérdezzük a katonatisztet, mit csinál itt? Mit csinál itt a katonatiszt? Igen, az jön most ezzel kapcsolatosan, hogy azzal lesznek itt viták, és elég tartós viták, hogy van akinek ugye magában, van akinek a környezetével, vagy egymással, hogy mi az a hűség? Mi vagy ki iránt kell hűségesnek lenni? Mit jelent valójában a hűség? Nekem egyszer azt mondta valaki, hogy ő nem hisz abban, hogy a mi életünket minták alapján éljük. Én ezzel például az ő esetében se tudtam mit kezdeni, ugyanígy itt a hűségnél. Tehát nem lehet elmagyarázni valakinek, hogy a hűség az most ezt jelenti, vagy azt jelenti, mert mindenkinek más a gondolata. De például ott a minták esetén is, ha hajlandó lenne őszintén megvizsgálni mondjuk a szüleinek az életét, meg a sajátját, akkor biztos, hogy felfedezné azt a hasonlóságot, az ugyanolyan dolgokat, és akkor így rájönne, hogy tényleg ugyanazok a minták alapján működünk. Itt a hűségnél pedig ugyanez érvényes, tehát mindenki a saját családjából hozott hűségminták alapján határozza meg, hogy mi az a hűség. És emiatt lehetnek konfliktusok, például, ha az egyiknek elkezd változni. Az mondjuk, aki elkezd magával foglalkozni, és rájön erre, hogy ugyanazt ismétlem mondjuk, mint a szüleim, vagy a nagyszüleim, és akkor, hogy ez valószínűleg, amit csinálok, az valójában nem is az én igazi szándékom, az én igazi kitartásom, ezt csak azért csinálom, mert tőle örököltem, hogy ezt így kell. Vagy ők mondták gyerekkoromban, hogy így kell, és akkor ezen lehetnek viták. Egymással, magában, környezetével, tehát bármilyen irányban, attól függően, hogy kit hogyan érint ez. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, lájkolsz, a csatornatagok ezt egy nappal előbb láthatják, reklámmentesen, a többieknek pedig később kerül ki. Minden jót kívánok mindenkinek, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok, sziasztok!